Sziasztok, üdv! Ez itt a Schedule egy új része, igazából. Remélem jól fogunk játszadozni meg mindent, szóval üdvözlök mindenkit szépen a mai adásban, és remélem, hogy jó lesz az egész játék, mert igazából nem olyan sok megtekintést szoktam látni, szóval mindegy. Szóval én nem mondom vagyok, hogy folytassuk is a játékot, mert nincs sehol se rohadni időnk. Amúgy igazából igen. Szóval igazából az előző részben igazából megvolt az, hogy már a Benjit lefizettük, mondhatni, ha jól tudom. Igen. És most kell neki legalább csinálni neki 10 ilyen szart, szóval... Ja... 1, 2... 3... 4... 5... 6... 7... 8... 9... 10... Jó, inkább 12-t csináltam, mindegy. Matekból vagyok már legjobb. Na mindegy, ezt odaadjuk a Benjinek. Úgy a helyes. Cső. Na. Szóval. Odaadjuk neki Jessit. Aztán odaadjuk neki... Chloe-t. Aztán odaadjuk neki igazából Micket, Petert, Trent Shermont is. Legyen akkor Katie. Igazából odaadjuk neki Szent is. Ja, meg legyen Austin. Nice! Wait for Benji complete the deal. Mi a elment? Hát menjél dolgozni. Jó, igazából tök mindegy, mert most annyira nem kell sietni amúgy se. Csak az volt, hogy megint le vagyok brókolva. Nincs semmi, mi? Nincs, hát. Jó van. Menni kéne föllet, azt tudom. De ő most odaadtam neki 12-t, most ezzel nagyon sokat fogok vele érni. Csá! Mi kell? Két föld. Köszi. Ki az utcot. Jó. Addig remélem, hogy Benji valamit csinál meg, hanem már itt fogjuk halálra nyomni magunkat, az a probléma. 9 úgy sikeset. Annyi sincsen. Ó, Benji dillelkedik. Na, Benji elvégezte az első dillét. Aha, tehát most mindjárt közben mixálni. Jó van. Én ezt nem most akarom megvenni, szóval inkább farmolgatunk egy kicsit. Mert most így semmilyen pénzem mutatni. Nem tudom, hogy én... Ez nagyon jó deal. Igazából lehet így... Nem, ez így... Ez így jó, tudom. Ez így jó.
Jaj, rosszat nyomtam a picsába. On my days! Várj, mennyi van Benjinél? Bro, please mondd, hogy Benji otthon van. Halleluja! Mi van nálad? Adj belőle nekem ebből... Sorry bro, egyet meg tudod szívdel nyújtani. Oh bro... Ez nagyon rosszul esett. És ebből mit csinál egy kúzsikósból? Jó, basszus, véletlenül félre nyomtam. Véletlenül félre nyomtam a picsába, jaj. Minden, a Benji-nek adok, akkor majd feléne. 16-ot adok meg neki. Jó. Mindjárt, a deal az megvan. És egyelőre amúgy Uchikushozni fogok igazából. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy itt Soul Dieselben már kezdjünk el, meg minden. De én szerintem még kicsikét még nyomom a kussal. Szóval, ja. Most ürítek szemetet. Vissza. Szóval a Mixing Station után talán még két Growing Dead-et fogunk menni. Mert szerintem minden a legjobb. Már kezdek kifogyni nagyon gyorsabb vízből is. Hát én már azt hittem, hogy semmit sem tudnék csinálni, maximum itt vannak a deal-ek. Ja, már nincs semmilyen deal, jó, oké. Szépen nőnek. Észre is van. Ez is gyorsan. Szép! Nekem Becky. Basszus. Na, és ő van bagging. És szerintem kapunk egy kicsit most Benjinek. Szóval így már hát kicsit több pénzünk lesz, mert ez a Mixing Station most annyira nem éri meg. Nekem annyira. Mert azért jó, hogy most tudom, hogy erősebb tudsz
most belegrakni, nem azzal van a probléma, de amúgy plusz még több storage-ot is kell adni, ami nekem az egy helyfoglalás, ami nekem az nem annyira megteszi a jó dolgot. Hoppá! A picsádat. Szépen bedobtam. Szedek még egy... 20-at adok Benjinek. Vagy melyik a... Egy 15-öt adok. 1 2 3 4 5 6 Ja. Még egyet. Meg kell csiskáztatni egy kicsikét. Szóval 2 darab biztos egyelőre elég lesz a Benjinek is. Ja, most írja, hogy kifolyott a termékből. De az a Benji. Ha. Ja, az mindjárt vissza. Ott is jön Benji. Amúgy lehet csatlakozni illetve azt hiszem a Discord szerverünkhöz, szóval működik a link, szóval nem kell baszogatni. Kiraktam egy videót is ezzel, ha valakik nem tudják mondhatni, hogy miről van szó. Szóval, ja. Benji. Szívesen. Na, Benjire már nem kell aggódni. Kapja a dealeket. Jó. Én nem akarom most árakat emelni, mert most ha elutasítja, azon most sokra megyek igazából. 6, 7, 5. Neki kell még. Jaj, de jó. Na. Ez hogy most megvan. Sor vissza. Jó, nem is kellett olyan meg messze állni. Tessék. Most, hogy ez megvan, ide vissza. Felszállom gyors a szemetet. És amúgy lassacskán... nem tudom. Megvegyem a station-t igazából. Oh shit, kifogytunk a földből. Aha, deadből vagyok. Nem baj, van base, van pénz, ki tudom fizetni. Annak neki legalább így 500-at és akkor nem kell olyan sokat fizetni érte. Inni. Na. Most majd visszatérve.
Tölts. Nem mindegyik bírja sokáig amúgy meg. Még jobb, mint nem mindenkor földet venni amúgy meg. Meg a másik, amit akarok mondani. Akinek kellett Jó, senki, csak akkor így képzeltem. Jó, szerintem Benji dealerkedik. Én szerintem dealerkedik a Benji, majd nem tudom. Most jön haza. És Benji jobban dealerkedik itt amúgy meg, mert sokkal könnyebb a dolgom. De egy jó startot kezdtem el volna amúgy meg. Igazából most meg kell várni a csomagomat. Legyen 6. Na, meg is van. A tiltesó. Gyorsan felszedjük a cuccost. Felszedjük a cuccost, aztán... szépen lélelkedik. Jó, a Benji is dolgozik eleget amúgy, meg jó, örülök neki igazából. Ebből is a felét Benjinek adjuk, szerintem egy 16 darabot. Aztán a kisebbik része nekem marad. Inni. Nice. Oda kipettem. Na így. Bocsánat, azt hiszem ide hányok ma, és bocsánat, nem akartam ezt kimondani. Esküszöm. Ilyen vagyok. Ezek most igazából hogy nőnek. Nagyon nincs semmi dolog, amit tehetnék igazából. Maximum ezt a mixing station-t ezért megcsinálhatnám, de annyira még nincs szükség rá. Benji lélelkedik, jó. Ugye mentés lenyomok azért. Gyerünk már. Nincs itt semmi dillem. Unni. Na, meghagyjuk le is. Inni.
Aztán ezt is levágjuk. És így. Ebből 13 mit csinált neki? Szerintem. Szóval lesz main bagit. Hát az egyre több izénk van. Hoppá. Egyre több, hogy hívják. Kell izét csinálnom egyfolytában még. De ugye megy a business is. Azt mondta $2000. És alatta még, de közel vagyunk hozzá. Ennyi. Mennyit szoktam adni Benjinek? 16-ot akarok 3. 1, 2, 3. És Benjinek odaadjuk, a Benji persze otthon van, remélem, hogy otthon van. Otthon vagy Benji? Otthon hát, olyan vagy produktokban. Nem kell aggódni. $400 eddig összekeresett, az normális mondhatni. Szóval ja. Hogyan? Customer-ekből lehet kontaktokkal. Hát. Ha Donnát kielégítjük, vagy ezt a csávot itt, akkor ki tud nyitni Peggy Myers-t. Szóval utána a Death Band, szóval Ludwig Meyer-t, és ezt a valakit. Szóval... Ludwig Meyer-t azt szerintem ki tudom unlockolni, csak kell neki egy free sample, és tudom, hogy hol szokott lenni. Ez a Peggy amúgy ez rohadjon meg, várj, ez a Peggy amúgy még itt van akkor? Ludwig Meyer, igen, itt van a Ludwig is. Azt hiszem ő itt él. Igen, itt is van. Gigi. Customerünk is. És van Mrs. Ming. Vannak is gyorsan csinálok egy izét. Kis keverést. Tökre teszem az egész város, tudom ez nem egészséges, de engem azt leszarom. Hogyan tegyük tökre az egész várost. Jó, akkor Mrs. Ming. Tessék. Finom lesz. Vagy mi? Rohanj meg! És üldöz? Anyád! Megver a Mrs. Ming! Megver a Mrs. Ming! Megver a Mrs. Ming. Ugye, ezt kap ki. A parkor! Nem is egy parkos! Mrs. Ming, hogyan jutsz be, ha? Na most ki a főnök? De ki a főnök? Jött van message? Ja, nem. Ki a főnök, Mrs. Ming? Elnyomozok ennek a Mrs. Mingnek valamit. Azt a picsa, ekkorát rám húz a Mrs. Ming. Oh. Én szerintem el kell tüntetni a testet, én gondolom. Anyát, hogy alszik? Egy csöves... Várj, csöves csák vele. Wow.
És szerintem ugye leültetjük, szerintem az jó dolog. Már el lehet égetni? Akkor sőt, Mrs. Mink lesz belőle, nem? Jó, mindegy, itt hagyjuk, aztán megszom meg megbékél minket. Hát kurva anyját amúgy meg. Ez, hogy nem szereti. És kifekszik ott a semmibe. Jaj. Mennyi? Bet. 1, 2, 3. Ja, 3. Ahogy néha Mrs. Ling is megrohadhatna, amúgy rohadtul, de tényleg. Komolyan mondom, azért elszívja a cuccaimat. Hol volt? Gyere. Elszívja azokat a szaraimat, vágod? Fú, de idegesítő. Én kitalál, hogy még mindig ott alszik mennyezésem. Csak Kyle! Szóval kis ízejtőt, méghozzá az egyetlenüket. Én még mindig ott fekszünk, kitalálom. Beszarok, hogy Anna alszik, azért hogy beszarok az a játékot is. Nem azért nem se szerette a cuccomat, hát most rohadjon meg. Kontaktok között itt van Mrs. Ming. Szerintem az a már inkább az erősebb cuccot szereti. Van Beth, és van ez a Peggy Myers, igen, ez a Peggy Myers, emlékszem. Ez el nem fogadta az első kursomat. Talán ideje lesz megvenni a Mixing Station-t, mert hát most már komolyan kell az erős cucca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kell nekik ez az erős cucc mondhatni. Mert hát jó. Ez itt benn van. Melyiket odaadom össze neki. És ő hol van? Itt benn. Boss? Hol van Ludwig? Mögött? Eddig te nem voltál itt, de mindegy. Itt a cuccod. No, én szerintem ideje már megvenni. Én nem mondó vagyok, mondhatni már, hogy kell ezt a Mrs. Minget, meg ezt a... No. Csáden! Kellene egy mixing station. Packaging station. Ő itt lehet lenni? Hány is lehet? Woodroom 4, 5. Ah, jó, oké. Na, van egy packaging station, ami 1 perces munkákat fog elvégezni. Jó. Ugye úgy beszéltük meg, hogy mi ezt ide rakjuk. Feltétlenül közül szemetet kidobni. Most jön az a örökké valóság, hogy meg nem lesz az igazi keverő, mert ez így tényleg ez egy halálos menet lesz ezzel így. No! Policia! Érdekel egy kis body search? Bejövök magukkal, jó?
nem engedem el. Nem akar átnézni. Akkor ne nézzen át. Ja igen, most kell venni cuccot. Ajaj. És kell venni a gázmádba. Új burger van. Hát én szerintem vegyünk mindenből 20-at, én mondó vagyok. Szerintem úgyis a legjobb. Hol lehet ide is pármát venni. Nem tudom, hogy ezt szabad kimondani YouTube-ra, de mindegy. Minden veszek 20-at most. Baszom érdekel. Hoppá. Pénztárcám meghal. Na gyertek, nézzetek át! Tessék. Gyorsan vissza, csá Benji. Nem tudom, Benjit megkérdezem, mennyi pénze van, ha sok vonat, akkor majd elkérjük maximum. Szerintem nem olyan sok van nekem. Na! Villanj fel. Addig én ide bepakolok amúgy meg. Így. És máshol nagyon nem tudok pakolni, mondhatni. Kellene egy storage, szerintem majd. Új föld is kell. Nincs földed, de már zárva van. Most végzett. Alszom. Nincs termékem. Nem jó, nincs termék. Az nem jó. Mert termék nélkül nem lehet semmit se csinálni. Most le tudok grikreket is ezért. De már régóta van Viagrán. Ja, elfelejtettem, föl lett kéne menni. Szóval megnézzük Benjit, hogy van. Hát szerintem én nem folyott ki annyira a produktokból, mert hát, amikor mindig kim voltam, mindig kim volt illegálni, szóval biztos jó biznisz most. Ez mire jó? When activate will filter the edges of both corrupted soil. Ó, ez nem is olyan rossz. Csak az van, hogy csak egyet lehet használni. Van a vizes és van a viszont... Nem tudom melyik a legjobb. Szerintem igazából... Vagy lehet, hogy ez, de most egyre most fogyóba vagyok. Ez mikor lehet, hogy Hoodlum 3, szóval a következő levelen mondhatni. Köszi. Inni. Egy ide. Egy oda.
Mrs. Ming szerintem... Várj, Mrs. Ming mindig ott van? Ezt meg kell nézni most. Fasz. Várj, Mrs. Ming szerintetek ott van? Mindig ott alszik? Mrs. Ming eltűnt! Várj, Mrs. Ming? Mrs. Ming! Kérem, Mrs. Ming, kóstoljon egyet! De jó van. Mrs. Ming, ne menjen el! Mrs. Ming! Kérem! Jutalmából! Köszönöm, Mrs. Ming! Jó van, Mrs. Ming meggondolta magát, szerintem vizet neki mégis a cuccot. Jaj. Jó, innentől a test subjectem mindig is Mrs. Ming lesz, szóval a csatorna schedule egy tagja az mindig Mrs. Ming lesz, szóval nem kell aggódni Mrs. Ming miatt, mert ő lesz a GO! Az egyetlen GOAT! Ő lesz itt az egész csatornán, Mrs. Ming! Mrs. Ming! Jó, tehát Mrs. Ming lesz az első izé, aki kipróbálja az egész cuccot a játékban. Nem tudom, hogy meg fogja venni ezt a szart, de én nem tudom. Várjál, talán valakit még meg kéne free sample-ozni, már amúgy ez így nem lesz annyira jó. Szóval inkább összevizem neki ezt a kussot. Aztán felveszem a... ezért, szóval várj, kik vannak még, akik potenciális vásárlók akarnak lenni? A Peggy Myers fel kéne szedni, bro. Azt fel akartam szedni az előző részbe, aki nem látta, de bazzeg belefolyt a falba. Konkrétan azt sem tudtam, mit csináljak Peggy Myers-el. Mrs. Ming the GOAT. Mrs. Ming! Jaj. Hol van Peggy Myers? Ez én valami hülye helyen van szerintem. Itt van Ben. Peggy Myers. Please bro! Please Peggy Myers! Peggy Myers bro! Esküszöm, milyen balfasz, még én sem láttam életem, meg komolyan. Jó, úgy látszik, hogy erősebb tucakat kéne, hogy azért csinálgattuk, mert itt az idő igazából. Peggy Myers! Rohadjon meg! Mrs. Ming sokkal jobb, esküszöm, Mrs. Ming sokkal jobb. Esküszöm. Úgy konkrétan semmi sincs, amúgy már mindegy. Várjál, elszalültessem el? Kárt azért tartottam meg, igazából Kárt azért tartottam meg a vásárlóim között, mert ő az egyik kedvenc customeröm, szóval ő marad közöttünk, mert amúgy is ő meg ad annyi pénzt, bazd meg. Jó. Ez megvan. Jó. Meghalok, komolyan mondom. Jó, én most a fasz se tudja, mi a fasz csinálják amúgy annyira. Nincs termék, fasz tudja, mit csinálják, most becsét meg kéne nézni. Akkor a következő részben tudok majd izélni. De szerintem a következő rész az még ma lesz, szóval... ahol egy cookies meg fogom oldani ma az egészet. 40 perces részek tudom, hogy nagyon sok, de igazából remélem, hogy mindenki élvezi, amit néz amúgy meg. Szóval nagyon köszönöm szépen, hogy ezt valaki megbeszéltem, hogy nézi igazából, és én is akarok egy kicsit hírességben lenni, majd ez most, na, tudja ki, aki érti, ezt így kell mondani. Benji! 1500! Szép! Mennyi cuccod van? Oh shit! Jó, csak 2 van.
Ah shit, Benji dolgozik nagyon hardban, bro. Hát jó, hát most igazából én szerintem ennyi lesz a rész, mert nincs produkt, semmi, szóval ennyi lesz a mai rész, és hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, én Gecko voltam, még kellett kinézni. Szóval köszönöm szépen, hogy mindenki itt volt, én Gecko voltam, és a pár.